Nagyon sok olyan laptop van a piacon, ami hétköznapi használatra lett tervezve, de ezeken belül is vannak szintek, az emberek többsége mégis azt szeretné, hogy egy erős és megbízható rendszer legyen a kezében. Ezen a kategórián belül szerintünk az egyik legjobb és legmegbízhatóbb laptopot mutatjuk be nektek, ez pedig nem más, mint a MacBook Air 2016-os modellje, ami egy 5. generációs Intel i5-ös processzorral, 8 GB RAM-mal és 128 GB SSD-vel van felszerelve. De nézzük, hogy mivel is állunk szemben. A laptop külseje nagyon letisztult, teljes mértékben fém, ami teljesen prémium érzetet ad, valamint a 13 colos képernyő mögött találunk egy Apple logót, ami a gép használata közben világít. Ez valami eszméletlen jól néz ki. Ha először vesszük kezünkbe a laptopot, mindenkinek fel fog tűnni, hogy meglepően könnyű. Ez a kis szerkezet alig több mint 1 kg, pedig a legtöbben többre számítanak a fémanyag használat miatt. A laptop alján találunk 4 csúszásgátló tappancsot, ami egy kicsit meg is emeli a gépet. A kijelző egy 1440x900-as LED kijelző, ami bár nagyon szép képet ad, de a fényes felület néha tud gondot okozni, egy mat kijelző nyilván megoldaná ezt a problémát. A képernyő fölött közvetlenül találjuk az 1 megapixeles webkamerát, aminek minősége teljesen átlagos, könnyedén tudjuk használni FaceTime, illetve Skype beszélgetésekhez is. A billentyűzet a már megszokott dizájnnyal rendelkezik, felül találjuk többek között a billentyű, illetve a képernyő fényerejét szabályzó gombokat és a hangerő szabályzó gombokat, valamint a bekapcsoló gomb is itt helyezkedik el. A nyílbillentyűk egy egész gomb felé teszik ki, ami néha kicsit nehézkessé teszi a lépkedést, főleg ha mellé még vaskos ujjaink is vannak, de amúgy meg lehet szokni. Ezen kívül egyébként nagyon hamar rá fogunk jönni, hogy nagyon kényelmes rajta gépelni. A billentyűzet alatt találjuk a multitouchpadot, ami a nevéből adódóan több feladatot is el tud látni, ilyen például a görgetés, kattintás, valamint az íróasztalon gyors elérése. Mindezekhez különböző útmozdulatokat kell megtanulnunk. A laptop kimenetelé a bal oldalon egy töltőcsatlakozó, egy USB 3.0-ás csatlakozó, egy jack csatlakozó, valamint itt találjuk a kettős mikrofon lyukait is. A jobb oldalon találunk egy Thunderbolt 2.0-ás csatlakozó és még egy USB 3.0-ás csatlakozót, végül aminek nagyon örülünk, hogy ebből a laptopból sem maradt ki a kártyaolvasó. A dizájnra visszatérve, a MacBookok mindig is híresek voltak vékonyságukról. Nos, ez most is így van, hiszen a laptop magassága mindössze 3 és 17 mm között mozog, ez nagyon vékonynak számít. A laptop zsanérját egy fekete gumihatású anyag fedi, ami hozzájárul a laptop letisztultságához, valamint a zsanér alkalmas arra, hogy akár egy kézzel kinyithassuk a laptopunkat. Az i5-ös processzor, valamint az Intel HD 6000-es integrált GPU teljes mértékben elegendő lesz az általános multimédiai feladatokra is. Maga a rendszer nagyon gyors, könnyedén tudunk az egyik weblapról a másikra ugrani, anélkül, hogy kisebb megakadásokba ütköznénk. Videó, illetve filmnézés is teljesen élvezhető. Az operációs rendszer az egyetlen olyan dolog, ami az emberek nagy részének nehézséget tud okozni, hiszen az emberek jelentős része a Windows operációs rendszert használja, de pár használat után már könnyedén tudjuk kezelni. Az egyetlen dolog, amire még nem tértünk ki, az akkumulátor üzemidő. Na ez az Apple laptopok hatalmas előnye. Elképesztő eredményeket produkálnak, egyetlen töltéssel akár 12 óra üzemidőt is elérhetünk. Nyilván gyakorlatban ez valamivel kevesebb, de a 6-7 óra az garantált folyamatos használat mellett. Ezt egy 4 cella számú 54 wattos lítium-polimer akkumulátorral érhetjük el. Összességében egy nagyon jó, nagyon stabil teljesítmény biztosító, a böngészése, YouTube videók nézésére, még akár játékra is teljes mértékben megfelelő, az átlag felhasználó igényeit kielégítő laptopot kapunk. A sztereó hangszóró, ami egyébként kifogástalan, segít, hogy a videókat, filmeket élvezni tudjuk. Mi nagyon elégedettek voltunk ezzel a modellel és felszereltségével is minden szempontból. Az anyaghasználatot még egyszer kiemelnénk, hiszen ez az, amit mindenki fizikailag érez leginkább. A touchpad nagyon pontos, könnyen kezelhető, a kijelző, ha bár fényes felületű, nagyon szép képet ad. Egy szóval egy tökéletes laptopot kapunk az átlag felhasználók körében. Ajánljuk mindenkinek, aki hasonló célokra keres gépet magának.